a domtetőre. Innen nézek szerte szét, s hallgatom a fák lehulló levelének lágy leszkét. Mosolyogva néz a földre a szelíd napsugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya. És valóban, ősszel a föld csak elalszik, de nem hal meg. Szeméből is látszik, hogy álmos ő, de nem beteg. Levetette szép ruháját, csendesen levetkezett. Elöltözik majd a virrad reggelre, aki kelt. Aludjál hát szép természet, aludjál reggeli, s álmodj olyakat, amikben legjobb kedvet. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zölden a nyárfa az ablak előtt, de látod amottan a téli világot, már hótakarál a bérci tetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, még benne virít az egész kikelet. De íme, sötét hajam őszbe vegyül már, a tildere már megüté fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet. Jöjj, hitvesem, ülj az ölembe ide. Te ki most fejedet keblemre tevéd le, holnap nem omolsz-e sírom fölibe. Ha eldobod egykor az özvegyi fátylat, fejfámra sötét lobogó lakaszt. Én feljövök érte a síri világból az éj közepén, s oda leviszem azt letörülni véle könnyűimet, érted ki? Könnyedén elfeledét hívedet. S a szívsebeit bekötözni véle, ki téged még akkor is, ott is. És barna vasztagok az őszi csöndölén kallódva áznak. Jegenye gunnyaszt a vén ég alatt, tükre alatt az elmúlásnak. Ó, bánatos és barna vasztagok! Hol van a nyár, a tűznyilas, a táncos? Jegenye gunnyaszt a vén ég alatt, s az őszi könyv szivány. Bánatos és barna vasztagok az őszi csöndölén kallódva áztak. Megint magányosabb lett a világ. A szív megint halálra fáj. Friedrich Chopinnak, Chopinnek, Petőfi Sándornak és Juhász Gyulának a versekért, nyugodjanak békében.